Sziasztok! Ikerlángoknak nézzük meg, hogy mit lehet róluk tudni, mi a helyzet velük. Az én értelmezésem szerint az ikerláng pár az egy férfi és egy nő, az ikerláng kapcsolat az róluk szól, ahogyan az is, hogy az én értelmezésem, hogy ez a kapcsolódásnak a célja és értelme az a lelki fejlődés, és nem feltétlenül a földi boldogság, a happy end, és őszintén szólva nagyon ritkán látok olyat, hogy meg is történik végül a happy end, vagy ha igen, akkor igen nagyon későn, és nagyon sok utat kell nekik bejárni, de megnézzük, hogy ők most hol tartanak, mit tudhatunk meg róluk, hogy hol jár ez a pár. Az ikerláng útjuknak mely szakaszában járnak, lássuk is hozzá. Tehát az ikerláng kapcsolatuk most mit lehet róla tudni, hogyan áll ez a kapcsolat. Erre vagyunk kíváncsiak, hogyan áll ez az ikerláng kapcsolódás, mit tudhatunk meg róluk. Lehetséges, hogy egyes esetekben a sors elbizonytalanítja a feleket most éppen. Olyan élethelyzeteket, olyan szituációt kreálhat az élet számukra, amelyben az a tanulni való, hogy az egymás iránti elkötelezettségük van tesztelve, hogy mennyire tudják megtartani az ígéretüket, amiket tettek egymásnak, vagy ha nem tettek, akkor mennyire kitartóak egymás mellett, vagy mennyire befolyásolják őket azok a mindennapi életbeli problémák, vitás helyzetek, amiben ők vannak. Ugyanis úgy tűnik, hogy néhány esetben nagyon sokan valamilyen veszteséget élnek meg. Van, aki például anyagi veszteséget, van, aki a munkahely elvesztését, van, aki másik kapcsolatának a lezárultát, és hogy ezt hogyan kezelik, ebben az esetben hogyan dolgozzák fel ezt a nagy veszteséget, amit meg kell élniük, mit gondolnak róla, ez éppen a tesztnek a lényege az ő életükben. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a bosszúság, mi miatt lehetnek nekik bosszúságuk, mi az, ami problémát okozhat. Egyes esetekben a munka, más esetekben viszont a köztük lévő távolság az, ami nagyon megviseli őket. A munka az mutathat arra, amit itt az előbb mondtam veszteségként, tehát hogy a munkával kapcsolatban élnek meg olyan problémákat, hogy nem megfelelő a munkahely, már a sokadikat keresik, vagy keresnek munkahelyet, vagy sokadikat hagyják ott, mert olyan körülményeket kapnak, ami nagyon nem az övék. Ilyen esetben azért elmondom, és az ikerlángoknál ez szinte mindig jellemző, hogy egy bizonyos szakaszában az életüknek muszáj váltani. És olyankor szokott ez bekövetkezni, hogy megyünk egyik munkahelyről a másikra, amikor már valahol érezzük, hogy muszáj váltani, csak nem tudjuk, hogy mi az, ami mondjuk úgy, hogy ki van jelölve számunkra, vagy nem akarjunk róla tudomást venni,
mondok egy extrém példát, hogy valaki egész életében mondjuk gazdasági, pénzügyi területen dolgozott, teljesen mindegy, tehát vagy könyvelő, vagy postás, vagy bankba, vagy biztosítózott, és eléri azt a 40-es közepi kort, vagy 50-51 néhány, tehát inkább ebben az időszakban, tehát itt már a 42-től után, vagy utána bármikor bekövetkezhet, amikor hát bizony az ő valódi élet feladatára kellene rátalálnia, és akkor ő elkezd így belülről elégedetlenkedni a munkahelyével, de nem tudja, hogy mi az, ami miatt ő elégedetlen, és keres egy másikat, vagy ugyanabban a szakmában, vagy hasonló szakmában, és ott sem jó, és megy, és megy, és megy, és nem találja azt, ami neki való, mert valójában mondjuk neki egy segítő munka lenne az élete második felére kijelölve, de erre még nem jön rá. Illetve lehetséges, hogy például egy asztrológusi lenne, de azt meg túlságosan úgymond lenézi, mert hogy az nem igazi munka, gondolják sokan. És mondjuk ezért lehetnek ilyen belső viaskodásai a munkával kapcsolatosan. Hát ugye, hogyha a köztük lévő távolság van, akkor az egyértelmű, hogy hát ugye az érzések miatt van ez a viaskodásuk a gondolatukban, a fejükben. De akkor megkérdezzük, hogy mi ez a veszteség, hogy erre kapjunk valamit. Erre kérünk szépen valami pluszot, valami plusz elgondolást. Hát olyan, mintha itt most pontosan ezt a munkavonalát akarnák itt megerősíteni. Tehát, mintha azért fájna a feje, úgymond, a veszteség miatt, mert belekezdett valami újba, amiben bizonytalan volt, hogy milyen lesz, de nem is hozta meg azt az eredményt, amire ő vágyott volna, ugyanakkor pedig rengeteg kétséget és félelmet generált benne, és az most itten nagyon stabilan megvan az ő gondolataiban, és emiatt van az, hogy ő most ilyen nem jól érzi magát, nagyon nem jól. És a levélre is kérnék szépen, hogy mi az ígéret, vagy mi ez itt az a levél, erről mit tudhatunk meg. Hát a kapcsolatra, és itt a másik verzióra kapunk választ. Ugye itt kaptunk a munkával, olyan, mintha itt ennek a két verzióra egyik verzió, és itt a másik verzió. Tehát amikor a kapcsolatra vonatkozóan azt mondtam, hogy a köztük lévő távolság az, ami benne problémát okoz, akkor itt azt mutatják a lapok, mert hogy olyan nagyon nagy benne a vágy a másik személy iránt, tehát a párja iránt. Most itt lényegtelen, hogy nő-férfi, tehát hogy hogyan van jelölve, mert bármelyikre vonatkozhat. Akár úgy is lehetséges, hogy az egyik a munka vonatkozik a férfire, a másik a nőre, vagy fordítva, vagy csak ez mind a kettőre, vagy csak ez mind a kettőre. Tehát visszatérve ide a kapcsolatra, hogy ez emiatt van benne ez a nagyon nagy bizonytalanság, ez a nagyon nagy belső aggodalom, mert sok esetben nem ismeri felvállalni a valódi tiszta, őszinte érzéseit, nem ismeri a vágyait őszintén bevallani, valószínűleg még magának sem. Tehát akiknek itt szól,
az ő esetükben nagyon sok mindenkinek érdemes elgondolni, hogy ő mennyire őszinte saját magához, az érzések tekintetében, a vágyak tekintetében, vagy eljátszátok azt a játékot, hogy hát nem is érdekel, hát már én nem is akarok rá gondolni, és közben pedig itt ültök és nézitek. Tehát ha itt ültök és nézitek, akkor de akartok rá gondolni, de akkor ez a helyzet igaz, és de akkor bennetek megvan ez a nagy ellentmondás, és akkor az lenne a tanulás lényege, hogy ezt felvállalni, ha a saját gondolatotokat, hogy de igen, én nagyon is szeretném ezt, és én nagyon szeretném amaszt, szeretném, hogyha így meg úgy lenne, és ebből elindulva pedig megoldani azt, hogy elengedni azt, hogy valójában ti ragaszkodjatok ahhoz, hogy mit szeretnétek. És ez itt most nagyon úgy tűnik, hogy ellentmondás, de mindjárt majd lehet, hogy erre sor kerül, hogy erről beszéljünk. Most megnézzük, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról. Tehát ez az ikerláng pár hogyan gondolkodik egymásról. Kettőt kérnék szépen arra, hogy a női fél hogyan gondol a férfi párjára. Kettőt kérek, hogyan gondol a nő a párjára, a férfi párjára, és hogyan a férfi a nőre, mit gondol a férfi a nőről. Hát, a nő, ő a bizonytalanabb. Ő az, aki azt hiszem, hogy kezdi elveszíteni a hitét ebben a kapcsolatban. Kezdi úgy érezni, hogy itt semmi nem stabil, semmi, mondjuk úgy, hogy semmi nem lesz ebből az egészből. Ő benne vannak ilyen kételyek, ő az, akit legalábbis a lapok úgy mutatják, hogy nagyon nagy benne a bizonytalanság, és akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a betegségről. Mit tudhatunk meg a betegségről? Olyan, minthogyha ez lenne a teszt része. Hogy ez a semmilyen kommunikáció, mert most az jön valahogy, hogy nincs közöttük tulajdonképpen semmilyen kommunikáció, ez most az a teszt része, hogyha nincsen kapcsolat, és nincsen az, hogy a másik fél újra és újra bizonygatja az ő érzéseit, az ő vágyait, akkor mit csinálnak így? Kitartanak-e egymás mellett, vagy hagyják elúszni ezt a kapcsolatot? És a házra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát, arra gondol ő közben, ugye ez a bizonytalanságot mutatja, amit az előbb is a másik is azt mutatja, hogy tesztelés alatt van, hogy a sors gondolkodik rajta, hogy a magányt vagy a szerelmet válassza. És a sors mit akar vajon tőle. És itt nem bízik meg a saját ítélő képességében, hogy ő eldöntse azt, hogy ő melyiket választja tulajdonképpen, hanem úgy az az érzés van bennem, hogy ő most azt szeretné tudni, hogy mit akar a sors tőle, hogy van értelme még reménykedni, és akkor a szerelmet válasszam? Vagy inkább jobb, hogyha nem reménykedek, és akkor befelé fordulok, és az egészet magam mögött hagyom, vagy legalábbis elkezdem magamat sajnálgatni, hogy jó, én milyen szegény vagyok, mert már megint így jártam. Szóval ezek a lapok nekem most nagyon erről beszélnek, és ez nagyon is passzol ehhez a teszthez, amit itt mondtam, hogy ez a tesztelés az. Tehát, hogy ő neki az ilyen
máskor meg olyan gondolata van, és egyébként vajon a sors mit akar, de most akkor így akarja, vagy úgy akarja, tehát ez a nagyon bizonytalanságot mutatják itt ezek a lapok, hogy ez van tesztelés alatt. Míg a férfi esetében ő benne nagyon erős a vágyakozás a nő után, gondolatban mindenképpen, meg nagyon szeretne beszélni is vele, legalábbis arra is irányul a vágya, de akkor még megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a vágyról. Mi az, amit megtudhatunk még itt a vágyairól a férfinek? Hát igen. Tehát, hogy most lehet, hogy ő neki eljutott a tudatáig az, hogy az egy nagyon ócska kifogás, hogy távolság van, és ez a vágy egyre erősebb benne, és kezdi talán legyőzni benne ezt az érzést, hogy a távolság miatt nem lehet találkozni, mondjuk, de az üzenetre is kérnék szépen. Az üzenetre. Hát igen, ez megint csak ezt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ez egy ócska kifogás, tehát hogy itt is az, hogy jó ideje nem találkoztak már, olyan, mintha megszűnt volna köztük a kapcsolat, lásd itt is, és elbizonytalanodást mutatnak itt is a alapok a férfiban, de korán sem akkorát, mint a nőnél, hanem itt pontosan arra a másik irányba mutatják azt, hogy hát lehet, hogy távolság van, de kit érdekel, sokkal erősebb benne a vágyakozás, és jó lenne, hogyha már valami pozitív fordulat következné be. Tehát olyan, mintha ők most tényleg abban az időszakban lennének, amikor ők tesztelés alatt van ez a kapcsolatuk, hogy ki hogyan ugorja meg ezt a lépcsőfokot. És akkor megnézzük, hogy egyébként mit éreznek egymás iránt, mert látjuk, hogy van itt szerelem mind a két fél részéről, van itt vágyakozás minden irányból, de akkor mit érez a nő a férfi iránt ebben az ikerlán kapcsolatban? Milyen érzései vannak neki? Kettőt kérek. Milyen érzései vannak a férfinek a nő iránt? Arra is kérek kettőt. Hát a nő fél. A legerősebb érzés, a érzelem a nőben a félelem. Gondolom félelem attól, hogy a kapcsolat az vége szakad, de mindjárt kérünk, hogy mitől fél itt a női fél. A nő személy, mitől fél a nő? És a betegségre is kérek. Attól fél, hogy ez a jelenlegi állapot, ez így marad, és hogy nem nagyon lesz közöttük már beszélgetés. Amit az előbb is mondtam, tehát, hogy ő nagyon dilemmázik, hogy most merje szeretni, vagy engedje inkább el. Az nem igazán az elengedés, amikor ő befelé fordulást választja, tehát amikor a tagadást választja, az nem az elengedés, hanem az egy másik megközelítés, de itt megint az érzéseknél is ez mutatkozik, hogy attól fél, és azért problémázik ezen, mert mi van, ha ez így marad? Mi van akkor, ha nem fog változni? Mi van akkor, hogyha nem jön vissza? Mi van akkor, hogyha
hogyha nem is telefonál? Mi van akkor, hogyha már nem is akar engem? És akkor ő ezen dilemmázik, és az érzéseit ebbe a fókuszát erre a negatív dolgokra helyezi, ami természetesen újabb negatív dolgokat vonz be. Ehelyett én inkább azt tanácsolom, aki hasonló gondolatokkal van, azok gondolják azt, hogy a másik az biztosan szereti, és most ők égi tesztelés alatt állnak, és neki most az a dolga, hogy ő a saját életét tegye rendbe, a saját dolgait élje meg. Mind láttuk, hogyha érintett munkahelyváltoztatásban, vagy bármilyen ilyen életforma, életvitelváltozásban, akkor azzal foglalkozzon. És a többit azzal pedig mondjuk szálljon rá naponta 10 percet, vagy negyed órát, azt így önfegyelem erősítő gyakorlatként, hogy naponta 10 percet ábrándozok a másikról. És az, hogy ott is az, hogy milyen jó együtt lenni. Nem az, hogy milyen jó volt, hanem olyan, mintha most is itt lenne, és akkor azt képzeld el mellé, hogy milyen jó a másik. Ez sok szempontból hasznos. Egyrészt azt manifestálod, hogy együtt vagytok, a boldogságot, a pozitív energiát, és nem ezt a negatív energiát, amit itt mutatnak a lapok, hogy félelmek és betegségbe hajló félelmek gyötörnek, hanem azt, ami van. És ha nem muszáj, nem kell a másik arcát sem elképzelni. A lényeg az, hogy képzeld el, hogy ott van melletted az, aki téged szeret, akinek te sok mindent jelentesz, és akkor így képzeld, így szánd rá azt a napi negyed órát, amikor ezt megengeded úgymond magadnak, és az összes többi időben pedig a saját feladatodra, a saját életedre fókuszálj, hogy azt old meg, az jól menjen, ott rendesen menjenek a dolgok, mert, és akkor ezt is meg lehet magyarázni, mert amikor majd visszajön, vagy megérkezik ez a szeretett személy, akkor már ne azzal legyél elfoglalva, hogy a saját dolgait rendezed, hanem addigra minden készen legyen pucba, tisztán, rendben, szépen, és te akkor már csak meg tud élni azt az örömet, amit vele megélhetsz. Na, és akkor megnézzük, hogy a férfi részéről pedig, hát ő is az akadályokra, a problémákra fókuszál, és ő is ebben a negatív, szomorú energiában van, de akkor rákérdezünk, hogy mi ez itt, a szomorúság. Hát az ő képzeletében itt a testi vágyakozás van mindenféleképpen, és az ellenségre is kérnék szépen, hogy az mit jelent itt. Hát, mondom, tehát a férfinál nagyon erős a párja utáni vágyakozás, és akkor ha nézed, akkor amit az előbb elmondtam, tehát, hogy érzékeld, vágyik rád, te nyugodtan képzelheted azt, hogy megjön, betoppan az ajtón, nem kell gondolni, hogy holnap, meg ma, meg tegnap, csak betoppan. Tehát magát az eseményt képzeld el, és az időponttal ne foglalkozzál, és mert hogy itt a férfi meg ezen ábrándozik, ezen gondolkodik, és ugyanúgy gondolja, hogy minden akadályozza őt, és minden az útjában van, hogy ezt az érzést megélje, átélje, de valójában ő azért ezen gondolkodik. Úgyhogy mind a ketten ebben az érzelemben lehettek, és akkor azért valahol tud egymáshoz kapcsolódni, és tudja erősíteni egymást. És akkor megnézzük azt, hogy a következő 1-2 hétben lesz-e köztetek valami találkozás végül is, ha már ennyire akarja mindkét fél, lesz-e valamilyen
Tehát mire számíthat ez az ikerlámpár a következő 1-2 hétben? Lássuk, mi az, amire ők számíthatnak. Mi az, amire ők számíthatnak? Ez az ikerlámpár mire számíthat következő 1-2 hétben? Hát, sokat fogtok egymásra gondolni, sokat fogtok arra gondolni, hogy itt van ez a távolság, bár azt mutatják, hogy ez lehet, hogy csökkenni fog. Néhány esetben, akinek így, vagy aki most hallgatja, az lehet, hogy megfogadja a tanácsot, amit az előbb mondtam, és így manifestálja majd a találkozást, ami lehetséges, hogy megtörténik, majd mindjárt rákérdezünk, de néhányatok esetében pedig ott lesz a félelem, hogy lezárul ez a kapcsolat. Ezek a nem túl jó irányt mutatják, tehát a gondolatoknak, az érzéseknek a negatív irányát mutatják, de akkor megkérdezzük, hogy mi tudhatunk meg itt a halálról, hogy mi ez itt. A női félben vannak nagyon-nagyon erős kétségek, és ő nem bír ezen túllépni, és akkor itt javasolnám, hogy aki itt a női fél, ő magában nagyon kezdjen el ezen dolgozni, tehát hogy ne legyen ennyire bizonytalan. De persze azért itt hozzáteszem, tehát akik ilyen kapcsolódásban vannak, ott azért többnyire tudják, hogy a másiknak milyen érzései vannak. Ott csak az szokott kérdés lenni, hogy hogyan oldják meg a hétköznapi életüket. Úgyhogy, de erre lehetőség van, hogy megnézni, hogy a hétköznapi életüket meg tudnák-e együtt oldani. A jövőben. És akkor megkérdezzük azt is, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mi az a kevés pénz? Ugye úgy látszik, hogy egymásra sokat gondolnak. Továbbra is ott van a szomorúság, a találkozás hiánya miatt, és a féltékenységre is kérek, hogy milyen félelmek vannak, mitől fél ez a két pár, vagyis ez az egy pár, ez a két ember. Hát, hogy mi lesz a vágyakkal, és hogy ez miért ilyen erős. Igen, tehát itt nagyon sok belső kételj van mind a két félben, mind a két emberben, és ezek a továbbra is megmaradnak, de nagyon remélem, hogy ők azért egy csomó mindent tanulnak az élettől, és csomó mindent foglalkoznak magukkal, bár sok esetben tapasztalom, hogy ezt nem is tudják, hogy hogyan kezdjenek hozzá. Ha mégis ebben segítséget vagy bármi másban kérnétek, akkor a lenti elérhetőségeken el tudtok érni. Én köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek a videót. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy benneteket ez hogyan érint. Ha tetszik, akkor kérlek lájkold, vagy iratkozz fel, ha még nem iratkoztál fel. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!